Nincs rá garancia, hogy a műtét sikeres lesz. Nagyon kockázatos. Kerem nagyon kicsi. Lehet, hogy nem bírja ki. Még ha eltávolítom is. Fennáll a veszélye, hogy lebénul. Egész életében lélegeztetőgép kéne neki. Nem baj. Én bevállalok érte bármit. Nézze, megpróbálom megérteni, de ön is értse Nem meg. értheti meg, doktor úr. Ez csak azt tudja, aki átélte. Most már nagyon jól tudom, hogy ez mit jelent. Nézze, mi tényleg megértjük. A doktor úr azt akarja mondani, hogy az operáció után minden kimenetelre fel kell készülni. Készen állok minden következményre. Készen állok. Rendben. Ha készen áll, ha ennyire szeretné, akkor megpróbáljuk a műtétet. Nagyon köszönöm. Tényleg nagyon köszönöm. Ezt akartam hallani, ebben reménykedtem. Próbálják meg. Rendben. Gyerünk, mondjuk el a fiának. De a fiam nem tud a daganatról. Nem tudhatja meg. Még fiatal ehhez. Nem kell tudnia, hogy meghalhat. Nem mondják el neki. Mit tud, miért van itt? Azt mondtam, a hátfájása miatt. Ezen a tetőn mind el szeretnénk felejteni a sok fájdalmat. Sokat vesztettünk. Én például a lányomat. Ő is orvos volt, és ártatlan volt. De közben a sebesülteket próbálta megmenteni. Néha rossz híreket kell közölnünk a betegekkel. El kell mondanunk nekik, hogy egy számukra fontos ember megsérült, haldoklik vagy meghalt. Akkor először értettem meg, hogy milyen rossz ezeket a szavakat hallani. De az élet megy tovább, és visszatérünk a munkánkhoz. Mert még sok életet kell megmentenünk. Pont mint Ali Asafur este a 13 órás műtétje közben. Beszéljünk szép dolgokról is. Ali Asafur betege úgynevezett intelligens daganattal érkezett a kórházunkba. A válasz adrenalin. Tudhattam volna, tök logikus. Szép a könyved. Szereted a történelmet, igaz? Nem is tudja, hogy mennyire. Jó, most inkább tartsunk egy kis szünetet. A doktor úr meg fog vizsgálni, oké? Oké. Na lássuk. Fáj itt valahol? Egy kicsit. Itt? Ott is. Egy kicsit igen. Na és itt fáj? Ott is. Fáj, ugye? Oké. Engem a háborús területek érdekelnek. Ezt apámtól örököltem, ugye anya? A férjemet elvesztettük, amikor 2 éves volt. Apa hősi halált halt. Ezért megyünk Csanakáléba. Ott meglátogatjuk a hősi halottjainkat. Te meg kipihened magad, anya. Valójában, drágám, ezt el kell halasztanunk. Mert az orvosok azt mondták, hogy végre meggyógyítják a hátadat. Tényleg? Igen. Akkor már nem fog fájni a hátam? Ez a tervünk.
Olyan erősnek érzem magam, mint Szent Ombási. Még önt is fel tudom emelni. Hé, nyugi, előbb gyógyulj meg, oké? Na gyere ide, visszaraklak. Így. Meg fogok gyógyulni, jupi! Gyógyulj meg, aztán ugrálhatsz, oké? Doktor úr, John úr hívatta magához. Én most megyek. Pihent ki magad, hm? Nagyon boldog vagyok. Végre olyan leszek, mint a többi gyerek. És játszatok velük. Nagyon boldog vagyok, anya. Örülök, fiam. Minden rendben lesz. Újra orvos szeretne lenni? Ennyi év után? Igen. A mostani élethelyzetem döbbentett csak rá erre. Szeretem a gyerekeket és a tanítást is, de tudom, hogy az én helyem a kórházban van. Tudom, gyakori ez a kérdés, de miért pont a mi kórházunk? Mert itt nagyon értékes orvosok vannak. Például Ali Asaf. A koronázatlan király. Olyan műtétet hajtott végre, amit ezelőtt még senki. És szeretnék újra vele dolgozni. Önök hol találkoztak? Ali Asaf a volt férjem. A volt férje? Ali Asaf a volt férje? Igen. Nagyon furcsa véletlen, igaz, hogy a volt férjem operálja a mostani férjemet. Tudom, hogy ez eléggé furcsa. Ez egy szép helyzet. Fel van véve. Örömömre szolgál, hogy a kórházamban tudhatom önt. Számomra is. Ez egy jó együttműködés lesz, uram. Köszönöm. Viszont most én elindulok. Minden jót. Önnek is. Színán úr, az imént szóltak, hogy megérkezett Melda asszony apja, Majid úr. Rendben, azonnal megyek. Beszélni akartál velem? Fáj valamid? Mi a baj? Te! Én? Igen, te! A legnagyobb problémám az életben te vagy, Ali Asaf. És nem csak ma, az egész házasságom alatt. Sőt, pontosítok. Azóta, hogy megismertem Nazlit, te vagy a legnagyobb problémám. Igen. John, kérlek szépen, ne terheld többé sem a nővért, sem engem ilyen ostobaságokkal. Sőt, magadat sem. Egy nagyon komoly műtéten estél át nemrég. Ali Asaf, hallottad a hírt? Nazli újra orvos lesz. Egy állásinterjúról beszélt. Gondolom, hogy milyen állás lesz. Vajon egy ilyen nő, aki ennyire szereti a tanítást és a gyerekeket, miért hagyja ott a tanári pályát? Te nagyon jól tudod, hogy mi folyik itt. Vagy együtt terveltétek ezt ki? Miután meggyógyultam, lassan megszabadultok tőlem, igazam van? John, te a paciensem vagy, én pedig az orvosod. Ennyi. A feleségedhez nincs semmi közöm. Már mondtam, de nem fogtad fel.
Most elmondom még egyszer utoljára. Jegyben járok. Hamarosan megházasodom, oké? A kapcsolatotokba engem ne keverj bele. Évek óta próbállak nem belekeverni ebbe a kapcsolatba, Ali Asaf. Évek óta. Miért nem forgatnak? Baj van? Szelim úr azt mondta, tartsunk szünetet. Rendben van. Na, a vizsgálatokban nincs probléma. Jól döntöttél. Ja, és mi van a gerlepárral? Uram, ma reggel használtam a taktikáját, szétjöttek és elküldtem őket. Az a lány nem fogja feladni. Biztos kitalál még valamit. Reméljük nem kell több meglepetés. Szünetet adtál nekik? Igen, hogy pihenjenek egy kicsit. Nem túl kellemes, ha az emberek arcába kamerát nyomunk. Megjött Melda apja. Elnézést, uram. Beszélned kell vele, Nem értem, miért van itt? mert jól fog jönni. Az emberek zabálják a könnyeket. Én nem azért vállaltam ezt, hogy eladjak valamit. Engem nem érdekel a nézettség. Várjunk egy percet. Tisztázzuk kicsit. Alp ötlete volt, de véletlen. Ejlő kapta. Pontosan így történt. Júj. Mit mondjak, szerencséje van. Az egész Ejlőnek kedvezett. Jaj, nem már! Nem mondhattam semmit, már túl késő volt ahhoz. Nem hibáztatlak, mert szeretlek. De tartozol egy eljegyzéssel. Figyelj, mi van, ha ez az Alp azért nem meri megkérni a kezedet, mert retteg? Igazad van. Igazad van. Az lehet. Szerintem ne hagyd elmenni, különben másé lesz. Jó. Oké. Hova viszed? Elviszem neki. Majd jövök. Oké? Sziasztok, puszi. Miért hergeled, amikor nincs semmi baj? Bolond vagy. Csak amennyire te is. Egy kis nyugalom egyikünknek sem árt. Szóval direkt csináltad. Majid úr egy nagyon értékes munkatársunk, a néhai Melda asszony apja. Mindketten elvesztettük a gyermekeinket. Ebben az országban senki sem tudja, hogy milyen mértékű erőszak éri az orvosokat és a dolgozókat. Mit jár a szája? Senki sem mondja, hogy a mi hibánk. Ha nem tudják megvédeni, akkor nem működtessék ezt a kórházat. Meghalt a gyermekem. Egy férfi fegyverrel sétált be ebbe a kórházba, és lelőtte az embereket. Nem tudták a lányomat megmenteni. Miről beszél? Még van képe. Rendben, uraim, hagyjuk abba, tartsunk egy kis szünetet. Majid úr fájdalma még mindig friss. Kérem. Látom, a maga fájdalma már eltűnt. Majid úr, nem ezt beszéltük. Ennek a felvételnek más a célja. Jól tudom, mi a célja. Több mint 20 éve vagyok kémia tanár. Van eszem, ne aggódjon. Ezt már mit csináltál? Csak készítettem neked valamit. Nem nagy dolog. Tiszta morzsa minden. Morzsa? Az ágyon nem lehet enni. Milyen furcsa szokásaid vannak neked? Ide figyelj. A műtét után megváltoztál. Megpróbálok jó dolgokat készíteni neked. Mi bajod van? A műtét óta csak szidnak. Lehet, hogy ez a bajom. Lehet azért, mert nem emlékszel bizonyos dolgokra.
Nézd, Alp! Ne kerülgessük a forrókását. Inkább mondd meg nekem őszintén, hogy mi van velünk? Belegondoltam. És talán kicsit sietünk a házassággal, Esma. Sietünk. Te megkérdezted, én igent mondtam, ennyi. Fel akarod adni? Erről van szó? Dehogy adom fel, Esma. Csak talán kéne egy kis idő, hogy... Értem én. Először elfelejtetted, majd elhalasztottad. Van még kifogásod, ha? Valaki más szeretsz? Mondd csak meg! Dehogy is. Mondd csak el! Vagy kiváljam a szemedet, hallod? Hé, Esma, nyugodj már meg! Nem nyugszom meg! Te utolsó hazug kifogáskereső! Óvodás! Nem állított meg, és nem is követett. Mi lesz velünk? John felhívott? Érdekes. Jól van, gondoljon csak, amit akar, nem érdekel. Nem, anya, nincs más oka. Hiszen azt akartad, hogy visszamenjek orvosnak. Oké, jó, majd felhívlak, anya, most dolgom van. Jó, szia. Szia. Nagyon jó híreim vannak. Újra orvos leszek. Pont, mint régen. Újra együtt leszünk. Mi van veled? Nem tűnsz túl boldognak. Miattam tetted? Hogy micsoda? Miattam döntöttél így? Nem. Dehogy is. Honnan jött ez most? Honnan jött? Nézd, Nazli. Kollégák vagyunk, ezt tisztelem. De régóta tanítasz már, nem? Hosszú évek után itt találkozunk. A vállás előtt álló férjedet végre megoperálom. És te azt mondod, hogy semmi köze hozzám annak, hogy úgy döntesz, hogy újra orvos leszel. Így van. Miért zavar ennyire, hogy visszatérek az orvosi pályára? Attól félsz, hogy összezavarlak? Tényleg elhiszed, amit mondasz? Jó. Én is pont így gondoltam. Most meg hova tűnt? Tovább nőtt a daganatom? Ennyi, köszönöm. Mit mondtál? Tudom, mi a bajom. A legutóbbi kórházban hallottam az orvosokat. Anyukát tudja, hogy tudod? Nem. Ha tudná, megőrülne. Meg kell tudnia. Ha később tudja meg, még szomorúbb lesz. Mondjam el én neki. Kérem, ne! Anya mindig bezárkózik a fürdőbe és sír. Azt hiszi, éjszaka nem hallom, de hallom, ahogy sír. Reggel azt hiszi, alszom, de a sírásra ébreszt fel. Nem mondhatja el neki. Anya állandóan sír, minden nap. De tudnia kell. Nem. Az egyetlen dolog, ami boldoggá teszi, az, hogy én nem tudom. Ezért boldog, mert én is az vagyok.
Kérem, ne mondja el. Jó, nem mondom. Ígérje meg. Megígérem. Maga szerint meg fogok halni. Már nagyon régóta ismerem Aliasaf doktort. Ő a legjobb orvos a világon. Akkor meg tud menteni? Ő soha nem adta még fel. Akkor élni fogok. Nem halok meg, ugye? Nem fogsz meghalni. Ez az. Gyere, elviszlek. Eylül! Beszélnünk kell. Ez a Názli. Soha nem bírtam. Nagyon veszélyes nő. Esküszöm neked. A férje csak mese, még mindig Aliasaf után koslat. Ipek, nézd, ez egy kórház. Itt csak a munkánkat végezzük. Én nem értek az ilyen intrikákhoz. Hagyd abba, vagy ne tudjak róla. Igen, mindent tudsz, de a kapcsolatokhoz nem értesz. Vedat, tudom, hogy nagyon szereted a mézet. Mi ez itt? Vedat, mi ez? Hogy adhatod el a boltot? Mit fogunk enni és inni? Ha nem megy, akkor mégis miből fogsz enni? Láttál bejönni bárkit is az ajtón? Mit tegyek, ha nem megy? Hagyd már azokat az idiótákat! Ha nem jönnek, hát nem jönnek! Mind tudatlan, becstelen! Úgy értem, egy aprócska pletykából már is egy hatalmas háborút robbantottak ki. A megélhetésükkel játszanak. Itt soha többé nem tudunk senki szemébe nézni. Eladom és elmegyek innen. Mégis hová? És én? Itt hagysz engem? Sosem voltam nélküled, Vedat. Mit csinálok egyedül, ha? Meresz? Szerinted itt hagylak, hogy meglincseljenek? Amúgy is miattad megyünk el. Együtt megyünk el. A fenébe. Egy pillanatig azt hittem, hogy elhagy. Megint megúsztad, Nesrin. Vedat! Várj, hadd segítsek! Persze, persze. Már vártam, hogy mikor jelenik meg az élesfogú cápa. Mit beszélsz? Figyelj, Ipek Erdem, meg se próbáld. A beteg az én betegem. A segítségért általában köszönet jár. Tudjuk, hogy milyen vagy, de vége van. Ő itt az én betegem. 2 meg 2, az 4. Igen? Hogyan? Be kell mennem a sürgősségire? Rendben, megyek. A bakker. Azt mondják 2x2, néha 5. Ez is egy ilyen pillanat. Nagyon vicces. Nagyon vicces. Egyszer kiszedem a nyelvét. Nem hiszem el. Biztonsági szempontból mindent előről kezdtünk. Először meghatároztuk a hiányosságainkat, majd megújítottuk a biztonsági intézkedéseinket. Igyekszünk mindenki számára biztonságosabbá tenni a helyet. Itt non-stop figyelhetjük a kórház minden sarkát. Mi történt? Miért nem nyílik ki? Van ott valaki? Nyissák ki! Elromlott a lift! Hallja valaki a hangomat?
ott valaki? Bedöglött a lift, hall valaki? Nyissák ki! Nyissák ki az ajtót! Nyissák ki az ajtót! Hallja valaki a hangomat? Van ott valaki? Nyissák ki az ajtót! Látnak engem! Vigyenek ki innen! Vigyenek ki innen! Ahogy mondtam önöknek, a célunk a nulla hiba. Színán úr, valami baj van a betegliftben. Ipek doktornő, hall engem? Kérem, vigyenek ki innen! Kérem! Ipek doktornő, figyeljük önt! Minden rendben van, nyugodjon meg! Színán úr sokkot kapott. Látnak engem! Hallanak engem! Azonnal vigyenek ki! Kisasszony, kérem! Nyugodjon meg! Valami baj van a beteggel. Lássa el gyorsan! Vigyenek ki innen! Vigyenek ki! Vigyenek ki minket! Kérem, érjen magához! Elveszíthetjük a beteget! Avatkozzon be! Meg fogunk menekülni, nem fogunk meghalni. Kijutunk, megmenekülünk. Hall engem valaki? Megmenekülünk, nem lesz semmi baj, minden jó lesz. Megmenekülünk. Szóljon gyorsan a műszaki kollégáknak! Rendben, Színán úr. Értesítem a sürgősségit, hogy menjen oda pár orvos is. Mi pedig figyeljük tovább az eseményeket. Vigyázzon már, ez itt egy kórház! Elnézést, doktor úr! Ipek kisasszony egy beteggel együtt a liftben ragadt! Ezért sietek! Ipek, Mindketten kijutunk innen. Kijutunk. Nem fogok itt meghalni. Meg fognak menteni. Nézd, fiam, Anya, ide is elmegyünk? elmegyünk, fiam, oda is, mindenhova elmegyünk. Készen állunk a műtétre, de adok még pár percet. Nem kell. Készen állunk. Már régóta vártuk ezt a percet. Igaz, fiam? Igen, most már nem fog fájni a hátam. Jaj, fiam, drága kincsem, meg fogsz gyógyulni. Anyu, ne sírj, kérlek. Aliasaf úr a legjobb. Ellün néni is megígérte, hogy meg fogok gyógyulni. Nem sírok. Ezek csak örömkönnyek. Drága kincsem. Gyönyörű fiam. Nyugodj meg. Ipek, hallasz? Ipek, válaszolj, hogy van a beteg? Megmentenek minket. Kijutunk innen. Nyissátok már ki! Meg fogunk menekülni. Kijutunk. Nem itt halunk meg. Ipek, nézd, itt vagyok, drágám! Ipek, itt vagyok, nincs mitől félned, Ipek! Mi a helyzet? Megmenekülök. Nem fogok itt meghalni. Ipek, a beteg állapota nem jó. El kell látnod, hallasz engem? Meg kell mentened a beteget. Ipek, nem jó a beteg állapota. El kell kezdened a szívmasszást. Hall engem valaki! Segítség! Megragadtam! Ipek! Doktor Ipek Erdem! El fogjuk veszíteni a beteget!
Kezd el a szívmasszást! Jól van. Csak így tovább. Látja ezt maga is? Látja? Számolj tovább magadban, nagyon jól csinálod. Azonnal vigyenek ki innen! Kijuttatunk, ne aggódj. Te csak vigyázz a betegre. Hipek, megmentik magát, ne aggódjon! Ahhoz, vigyék innen. A tumort láthatóan elég sok ér veszi körül. Ha megérintjük a vertebrális artériát, akkor lélegeztetőgépen ragad. Akkor oldalról próbáljuk meg? Kérdezed vagy mondod? Mondom. A nagy ereket könnyen mozgathatjuk. Így mindkét oldalról elérjük a tumort. Kiszívnád azt ott? Ügyes vagy. Mi a franc? Ipek! Hallasz engem? Ne félj, itt vagyunk! Oké, vége. Hallod? Átvészelted. Hagyd, nehogy eltörd a bordáit. Hagyd abba! Vigyék ki! Vigyétek a beteget! Allah, segíts! Vége van. Kint vagy már. Látod, kint vagy. Nincs semmi baj. Minden oké, igaz? Ügyes voltál. Nos, én minden negatívum ellenére hiszek abban, hogy vannak különleges emberek, akik állandóan csodákat tesznek. És ez a hit segít nekik a gyógyulásban. De mi tudjuk az igazságot, nekünk nincs szupererőnk. Csupán szeretnénk, hogy legyen. Az orvostudományban a csoda valakinek a problémájára megoldást találni. És ezért mi minden nap szüntelenül dolgozunk. Mi mind ebben a kórházban a legszörnyűbb dolgokat éltük át. Sebünket bekötöztük, és meggyógyultunk. Ezen túl mindenkit, aki csodára vár. Várunk a Bahar Tuncs kórházban. Szinán úr, még egy kérdés. Mi a legfontosabb tanulság, amit levont az események után? Hogy ára van a hősködésnek. Nagyon szép volt, Szinán úr, köszönjük. Én köszönöm. Mikor kapom meg a felvételeket? Amint befejeztem a vágást, elküldöm őket. Rendben, köszönöm. Viszlát. Viszlát. Oscar-díjas teljesítmény volt, fiam. Bravo! Hála neked. Neked köszönhetően vagyok jó. Szóval azt mondod, hogy hősnek nyilvánítottad magad? Nagyon kíváncsi vagyok. Mit csináltál ebben a kórházban, hogy így érzel? Egy lépéssel előrébb fogom vinni ezt a kórházat. Nem állok meg ott, ahol te, apa. Persze. Soha ne legyél ennyire magabiztos, fiam. Soha nem lehet tudni, ki mikor tesz előrelépést, és ki mikor lép hátra. Egyébként, mivel más oldalon állunk, azt hiszem, el kell választanunk a bankszámlánkat és a házunkat is. Keres magadnak egy új helyet.
Hogy nincs mit tenni? Biztos van valami megoldás. Vágjuk át a gerincet és nyissuk ki, akkor elérhetjük az agyhártyában a daganatot. Ha megérintjük a gerincvelő fő artériáját, akkor le fog bénulni, és 3 hónapon belül meghal. Ha elválasztjuk az aortától, Szipinális sokba kerül és meghal. akkor emeljük meg a tumorhoz nem érő radikuláris ágat. Akkor is meghalna. Befejeznéd végre? Csak egy dolgot tehetünk. Zárjuk be a beteget. Megígértem neki, hogy megmentjük. De te nem is próbálkozol. Órák óta próbálkozunk. Te is tudod, hogy minden, amit ebben a műtőben megpróbálok, meg fogja ölni. Nincs más esélyünk. Meg kell zárnunk a beteget elől. Legalább még pár hónapig élhet. Már rád sem ismerek. Túl gyorsan feladod. Kérlek, próbáljuk meg. Kérem a varratokat. Ali, kérlek szépen! Kerem tud a daganatáról. Mindig is tudta, csak eltitkolta az anyja elől. Kérlek, mondd meg neki, hogy te vagy a legjobb, és hogy meg fogod menteni, kérlek. Eylül, hogy mondhattál ilyet? Azt mondtam, amiben hiszek. Zárják be. Nem tehetünk semmit. Sajnálom. Lassan! Majid úr! Mi a helyzet? Nemrég erős fejfájással hívott minket. Valamint hány ingere van és nem lát jól. Minden homályos. Segítsenek, kérem, segítsenek. Azt mondta, hogy a keze is zsibbad. Nagyon rosszul vagyok, nagyon. Majid úr Melda asszony apja ma itt volt, vagyis a néhai Melda asszony. Özgül, megmozdulnál? Felhívnád Eylült, kérlek? Persze. Oké, mi megyünk a sürgősségre. Várjanak! Volt egy táskám. Hol a táskám? A mentőben maradt, azonnal hozom. Hozzá. Vigyázzon, lassan. Ali, meg kellett volna ragadnod azt az 5%-nyi esélyt. Neked ment volna. Annyira akartam volna érte tenni valamit. Én is akartam. De nem volt mit. Akkor meg kell mondanod Keremnek, hogy 3 hónapja van hátra.
Azt mondtad, hogy tudja. Nem, mert nem hallgattál meg. Csak azt tudja, hogy daganata van. Azt hiszi, a műtét után meggyógyul. Hagyjuk, hogy továbbra is ezt higgye. Ezt már megtettük. Ezt mondtuk neki. Igen, ezt mondtuk, de akkor más volt a helyzet. Az anya nem akarja, hogy tudjon róla. Nincs mit tennünk, Heilül. Néha nem tehetünk semmit. Igen? Jó, azonnal megyek. A sürgősségi volt az. Tessék. Ez az. Már minden baj elmúlt. Pihenj egy kicsit. Próbálj enni valamit, jót fog tenni. El fogom valaha is felejteni, hogy nem kaptam levegőt. És vártam a halált és a sikolyaimat. Nézd rám. Megteszünk mindent, amit lehet. Oké? Veled leszek. Még csak nem régóta ismerjük egymást. De amikor a szemedbe nézek, olyan, mintha évek óta ismernélek téged. És hidd el, hogy hamar túl leszel rajta. Tudom. De most pihenj le. Ne gondolj erre. Ne menj el. Itt maradnál, amíg el nem alszom. Örömmel.